hogy tulajdonképpen úgy jönne, hogy az ember nincs is. Tehát nem, hogyha először meglátod és nem is ért, tudatlanul meglátod azt a világot, ami van, hogy a kvantum által meg vagyunk fogva, akkor tulajdonképpen úgy jön, mert vitátok így is. De egyszerűen senki nem nincsen sehol sem. Tehát tulajdonképpen úgy jönne be. Én értem az ördögét is. Itt a állapós. Beöltöttem ezt a vára, teljesen. Én értem. Ő lenne az ördög, ő játsza. És mi volt ez a fekete angyal? A fekete angyal az én, teljesen nekem a király, teljesen. Értem. Hogy mondjuk olyasmi, hogy én értem az erőszárnyú angyal, mert nekem mindig ilyesmi, hogy mint hogyha itt neked kinőne, csak az hatalom. Te itt vagy, fehér. Kiáll olyasmi, mint a szolódnak, érted? Egy fekete ember, mert a fekete ember sincs úgy. Én mutatok valamit, hogy mondok én sokat, hogy a fekete ember sincs úgy, hogy tárgyalnak a fekete emberek királyát, a fekete ember meg olyasmi, hogy jók kitalálták, mert a fekete ember, mindenki ugyanolyasmi, és mindenki ugyanolyasmi. Hát jó kijött, és az olyasmi, hogy mondjuk ebből lett a bőrharc, hogy mondjuk, hogyha meglátsz mondjuk napozni egy csaj, akkor ő neki meg mondjuk tudod a pánt. Igen. És itt fehér, itt már nem. És ezt tárgyaltuk, ez már megint más, hogy rám tárgyaltuk, hogy én értem, hogy tulajdonképpen semmi értelme nincs annak, hogy ez vita, hanem olyasmi lehet, hogy teljesen én sem. Hát én is csak én tudok mondani, hogy nekem Réka mondjuk megígért, hogy mondjuk ezt a várost, mondjuk, hogy hívják ezt, most ki viszi ezt tulajdonképpen? A város. A várost. Orbán Viktor. De Orbán Viktor viszi mondjuk a várost, mert vitáltam vele is, mert én értem. Mondjuk ez egy vita volt, csak én is átjöttem ide, amikor felidegesítek, hogy én is kiálltam ide. A Orbán Viktor meg olyasmi, hogy tulajdonképpen kiúszítóban megint én vagyok. A Orbán Viktor meg olyasmi, hogy ezt is vitáltam Viktor királlyal, hogy Viktor meg nagyon komoly. Én értem. Csak olyasmi van, hogy Viktor sem úgy van, hanem Mátyás van, mindig a pénz van, hogyha ő fizetni akarsz, akkor itt fizetned kell. Egyértelmű. És Bálint király jön, akkor meg Bálint király jön, akkor meg a keleti bizonyító jön. Amit megint az ország vitál, és ország vitálta, és mondjuk Bálint király, meg olyasmi, hogy én lennék a fia. Ez meg megint egy ilyen csukattan én is, meg csukat más is. Ezt én belemondom, hogy ez megint egy bizonyító, meg kell érteni, hogy Réka 9. vára, én értem Rékát is, Réka férfi, tehát nem, a nők nem győztek úgy, nem győzhettek, tehát olyasmi, hogy én is mondom, hogy a kukiban, nem hülyéskedek, tehát én is bíztatlak, hogy nem lehetett, mert olyasmi, hogy Réka le akarta győzni magát, tehát majd ő kiadja. Mert én értek sokat, hogy majd, mert olyasmi ez a vita, hogy mondjuk így van aki király, hogy majd csak Réka, és nekem az mondjuk dominál úgy, hogy én értem. Ezt megint én, ennyi van tulajdonképpen, hogy Réka a férfi, a király, megmondta, hogy a 9. várba én, nekem is ennyi van, csak én be fogok futni, én, és a 9. várba, aki befut az anyag, hatalom már. Neked ne úgy, de mi a szakmád? Szabó vagyok. Szabó? Szabó, teljesen. És nekem is csak ennyi van tulajdonképpen. Ha le tudtad ezt filmezni, akkor most körülbelül olyasmit értesz, amit más nem. Hogy Réka a király, de Réka a király nem kibizonyítva teljesen. Rékában nincsen király, mert álmosak. Mert mi vittük, én mondom. Hát, Bálint is vitte, mindenki. Csamarapó is, mindenki vitte. Nem lehetett Rékához király. Egyszerűen olyasmi lehet, hogy Rékához nincsen király. És ő elmondta nekem azt, hogy ő unokahúgom. Az unokahúgot nem értette. Amikor ő kimondta nekem, hogy unokahúgom, akkor Balogh megmondta, hogy lehet, hogy győzni fogsz. Én értem, hogy ő álma. Mert ez a kelet királya, hogy mit tudom, hogy csináltak bizonyítót. Lovagoltak az meg. Keletről, keleti király. Ez nem kelet. Annyi kóni lovas, íjász, meg nem tudom micsoda, meg mongol harcos, meg minden is hülyéskedtük még csak olyan keresztül, csak én mást értettem meg. Hogy egyszerűen mondjuk az, amivel én nem értek egyet, az, hogy a kvantum által teljesen máshogy lehetett, mert teljesen máshogy lehet. Én nem tudok.